Nandi. Sziasztok, én Nandi vagyok, és ebben a videóban kinőtt az egyik fa. Kinőtt. De az miért rűsött el oda a felvétel között egy perc sem? Nem. Ide se tehetem. Nem egy hét telt el. Ugye egy hét? Nem, valószínűleg egy nap telt el, mert tudjátok, nem 18.00-kor már egy videó, és iratkoztatok. Meg amúgy úgy rakjuk már ezt ki, hogy ez a Minecraft iszik ugyanúgy legyenek már. Hogy ne így eltolod, hogy neked májusról lesz nekem, meg február. Igen, akkor ilyen az, hogy akkor egyik nap, akkor ilyen az, hogy holnap, és akkor van még nap két videó lesz. Holnap én... Igen? Délben, holnap dél neked beidőzítem, és akkor két videó lesz. Jó. Nap. Jó, mondjuk Szóval én... megbeszéltük, szóval most ez két, akkor most ez kivételes, ezekkel előző direkt van délbe berakva. Nem dísznek. Na akkor most... Meg hogyha nagyon fog titeket érdekelni ez a videó, Igen. ez a sorozat, akkor minél többször, és lesz egyedik, hogy felnézett így. Most bányászunk. Várjál, de elmondom már. Nem elsőnek építsünk már ki. Hogy akkor lehet, hogy egy héten kétszer is lesz ilyen Minecraft sorozat Igen, videó. vagy te hosszabb részek. Hogy Nem 15 perces, hanem hanem ilyen... 20. Hát vagy lehet egy órás. Egy órás milyen lenne. Amúgy. De hogyha egy órás lenne a videó felvétel, akkor csak 50 perc lenne, vagy 10 percet, én kivágnék a videóból úgyis. Igen. Na és az a lényeg, hogy most építsük a házat. Figyelj, osszuk be a Ezt a feladatot. fát kell vágni, mert ez Azt a te. Amúgy még bocs csinálnám, hogy zavarolnám, hogy milyen megint vagy egy nap. Szóval Ja. szinte volt, szóval Figyelj. emlékszel, amikor elkezdtük tegnap a videó, hogy egy videót elkezdtük, akkor ment ki a nap. Igen. Amúgy hallod, én tudod mit fogok csinálni? Követ szedek. Jó, szedjél már követ, kérlek. Amúgy elhosszabb videó lesz. Attól függ, hogy Várjál, elfelejtettem valamit. ugye Várjál, vegyél már ki a ládámból fát. Abban van 29. várjál, sátomat akkor elrakom. Sátomat elrakom. Jó, Tudod, hogy miért? hogy ne keveredjen. Nekem vegyünk össze. Na és az ennek, hogy 29 fát vegyél ki, és abból, ne dob be nekem, hanem Ja. abból csináljál botokat, meg... Botot nem kell. De kell, mert bot kell ahhoz. Várjál, mit csinálj? Mert azért nem kell bot, mert nálam van bot. Jó, akkor csak csináljál nekem egy kőcsákányt. Mondd el, megengedett csinálni magamnak, ide nem csinálok magamnak, engedett csinálni. Most csináltam most. Azt használhatod, mert nekem úgyis van még itt nálam. Csak Nem, csinálja. visszarakom. De ugye már fel, mert aludni kell. De nem tudok! Nem tudok, mert nincs nem annyi blokk, vagy van 7. Akkor aludjunk gyorsan. Kiválasz ezt. Nem. Hogy fekszek már? Na, de elmész, vagy megálljunk még. És jó, És nekem kell éppen ki is dob. Na, az a feladat, te kivágod itt körülöttünk a fát, én pedig addig követ szedek. Tegyél már kis kőt. Jó, te követ úgy csinálok, hogy amit akarok. Ne. 3 fa eltűnt. Ja, mert itt van nálam a kő. 3 percet. De a kőcsákányt csináltad nekem. Nem kőt, bal, neked. Itt van. Akkor várjuk, akkor egy bal ízre, kemence, kőcuccok, Kőcuccokat azt intézem. kemence, kőcuc, meg azért házat is jó, de ház nem tud be. Az nem fog befejezni, de amúgy amit láttam neked videókat, azok jó ötletek voltak. Meg szép házat építettél. Várjak. Ípől! Meghaltál. De megcsináltad ezt, hogy Minden meg, mondjuk várjál. Ott nem aki bajukat, csak nem úgy. hol? Ugye nem a cuccokhoz ment. Nem. Nem azt, vagy azt hagyjad, majd megoldjuk. Befedem, meg csúnya. Akkor fedd be. Csúnya. De amúgy fogják ezt, nem, hogy itt nem tudom. Várjál, itt van bár, nem olyan meg, nem kell most gyakni. Hát nem kell mindig gyakni. De akar jönni. Akkor bejön. Értitek? De. Volt. Akkor add meg, hogy látszik. Én szerintem ma megváltoztál. Én vagy ma, vagy holnap dél feltöltöm. Nem, max, hogyha
aki a 2 perces különbséges, vagy pár perc különbséges. Meg az hogy én már lehet, hogy én vasárnap fogom kiposztolni. Az nem lenne jobb, hogyha látnak a terészedet, vagy akkor az úgy nem olyan jó. Azért rövidben egyszer, nem egyszer, hogy kéne vagy nekem készített a műszakat ki, és lehet elkölteni. Nem tudom, hogy megoldjuk, majd megbeszéljük még. De amúgy szerintem amúgy az lesz ezzel a videóval, hogy én megvágom, meg te is, és akkor feltöltjük mondjuk én 2-kor, te meg délbe. Oké. De és elmondom, Vagy és elmondom a tévézőnek, hogy én tényleg akkor én már élőben is leszek, hogy úgy már eltölt, dobjál már, csináljál már nekem még egyet, mert nem tudom, hogy a 500. Hol? Csináld már meg. Meg lehet azt kéne, hogy Védett vadász. amúgy lehet azt kéne, hogy amúgy egybe kéne vágni a 2 szöget. A 2 képet egybe. Hogy vágod egybe? Hát, hogy feltöltöd a pendrive-ra. Nem volt jó ötlet kimenni. Most komolyan, de Flóri? Akkor csináljál már azt, hogy csinálsz nekem megint. Diák haltam meg. És no comment. És akkor csináld meg azt, hogy akkor megcsinálod nekem azt a bajtát, és akkor megnézem. Voltál? Ó, bajtát, csákányt. Hol vagy? Itt vagyok, ugyanúgy a lyukba. Te, amúgy elmondom, amúgy De dobjad már. Amúgy elmondom, nem, csak ilyen van a hatékony, amúgy csak ilyen van a hatékony. Miért? De én azért így csináltam, mert így akartam. Mindegy, amúgy úgy lett volna a hatékony, mert mindig úgy csinálom diák, hogy majd fel tudjak jönni valamikor. De én nem akarok feljönni, én itt fogok alul. Amúgy ez lehetne egy bunker. Nem jó? Hát titkos eljöttek, akkor fel csak egy csinál lépcsőt. Akkor csak egy csinál lépcsőt. Nem biztos. Nem biztos, mert középre, vagy nem is létre, hanem középre tudod, mit csinálnánk? Egy vizes árkot. És akkor csak beugrunk oda. Tessék, mit fogok Szia. szólni? Szedek 64 követ, és akkor úgy fogom csinálni, vagy mit, hogy 32. 32 meg 32, 75. Hát a matek az még mindig nem jött ki. De ez amúgy tök jó. Amúgy mennék fából. Jó, meg is van a fából, sok szó. De nem baj, mert nem faházunk lesz. Faház az sokkal jobban néz ki. Igen, Mint a kőház. főleg ebből, főleg ilyenből. Hát nem tudom, nekem az ilyen nagyon ilyen fehérnek néz ki amúgy, nem? Igen. De hogyha amúgy nem lehet ebből csinálni ilyen csiszolt valamit? Nem tudom, 29 van, a saját Ádámban van 29. Nem lehet ebből már semmit. De várjál, és nem mondtuk az előzés elején, hogy van szabály, jobbkodni tilos, egy másik csak akkor kérsz. Érted? Nézd, ott van a tiéd. Tiéd, kidobtam. Ott van az ágyadon. Fú, Nándi, meg viszonylag. Mennyi? Az a tiéd, akkor az enyém. Hogy lehet azt innen bejött, és mit csináltam? Én nem értek ide be. Amúgy ebből én be akarom, hogy nem kell. Ezek nem kellene, festék, Én a megcsinálom. pavárgás, ilyesmi nem kell. Én megcsinálok botokat. De hova tűnt Van botok. eltűnt a ládámból? Mi? Nem adtad vissza a deszkát. Add már vissza a deszkát. Ja, akkor 29-et adok, várjál. De ne 29, csak 20-at. Vagy 23-at adja. Jó, adok 23-at, tessék. Mert annyi jár. De Tessék. jó, köszönöm. De ezért nem, még odaadom egy botot is. Jó, Hát... Én hát adtam botot oda. nekem meg úgy csinálni kéne egy tábortüzet, azért hangulatos lenne. Csináljál, ott egy pók. Öld meg, nyugodtan. Én meg addig, de Ugye, a póknak hány HP-ja van kb? sok, kevés. Ebből az összesből Meg csinálom. mertél ütni? Meg mertél a családod, mondtad, azt elted. Nem mondtam. Megöltem. Amúgy vágni kéne még fát. Mert Szerinted mit csinálok percek óta? akkor mindjárt én fogok vágni fát, jó? Nem, vágunk fát, meg ketten vágunk. Akkor vágjunk ketten. Na mert az a lényeg, hogy én akkor csinálni fogok egy pár kőcuccot. Mondjuk kőbolta, kőcsákány. Neked is csinálok, jó? Mert van elég. Jó, még csinálsz akkor meg is, akik csinálsz, akkor sátom, hogy még csinálok izét. Így csináltam. Meg odaadjam, odaadom.
A sajátomból csinálok a sajátomból izét. Mit? Nézd, itt van. Ez is ott így. Ott van, vedd fel. Látod, ott van? Igen, fel. Várjál, nem, a baltát nem adtam oda, jaj. Az a legjobb. Csináljuk. De nézd, itt van. Mit csinálsz? De vedd már fel. Mit csinálsz a kőből? Jaj, kemencét. De azt hiszem, hogy így már nem is szép. Tudom. Csináltam valahogy. Akkor Jó, majd kialakítsuk. Figyelj, akkor csináljuk azt, hogy akkor én vágok fát, Igen. de pedig valahogy elkezded a házat építeni. Nem vágok én fát inkább. Jó. Vagy akkor vágjunk mindketten, és akkor rengeteget. Ahol építettem, mert van több mint jó, van 36 fán, ahol elkezdhetem építeni, meg van Van nálam is. az építesz? Inkább építsél, jó? Van 64, meg amúgy kisütöm a fákat is. Igen, Vagy adja, oda. Bocsi! Adjam oda. Vigyázz, van nálam. Nálam is van, de fél 1 HP! Tényleg? Tényleg? Nézd! És megöltél komolyan? Nem öltem meg. És lehet meg... De megöltél. Ja, várjam, hogy kiírja. Igen, azt írtak, akkor nem tud olvasni, hogy Nandi 2004 játékos kézzel jó sok szám utána megölte. Nem tud valaki olvasni, akkor miért nézi? De ne ütögess, mert van hang rajta a videón. És amúgy apukám is nézi a videót. Na, azt mondják, hogy nem tudom. Hogy vágok majd be zenéket én a videóhoz. Jó. Amúgy nincs már sok időnk. 5 perc. Vagy 10 perc. Tudom, 10 perc, az még sok. Na, akkor az legyek, hogy akkor elkezdem építeni. Amúgy valami itt eltűnt nekem. Várjál, Nandi, van benne 8. Ja, beraktam ezt, nem és van. ezt be kéne amúgy sütni. Mindegy. Beraktad, akkor jó. 61 fáma begyújtottam. És tessék, nem, oda akarok fát, kezd építeni a házat. Már én itt elkezdtem. Ja, de beraktam még fát akját. Jó. Jó Mekkora ház legyen nagy? Nagy kéne, mert kéne készszobás a osztály. Fürdőszoba. Ugye akkor Fürdő. elég lesz, nem? A készszobás a osztálynak kell. Fürdőszoba. Elkezdtem hivatalosan a baltámat. Én közben addig megvágom fát. Véletlenül kijutottam 2 fát. Ezt mindig nem fog kelleni, mert a... Várj, akkor oké, Nandi, megmutatom neked is. Ja, várj, 5 izést tettem ki, az 5-ből neked egy a témben, mert 8 fát égettél, 8 izét égettél ki, 20, Akkor 4. 4 De az amúgy az én. Mindegy, mert amúgy egy közös hús amúgy. közös 20. Nem írtuk be a szerződésbe, de minden közös. Minden közös. Nem, mindent lehet használni. De várjál, ami így, de ez vegy, Nandi. Ami ebben járában azt nem vehetett ki. Csak akkor, ha... De megnézhetem, hogy mi van benne. Igen, kell. Hát, de nem is akarom elkérni, mert mi vagy már ott van, vagy mi? Mi a vesz? Szerintem nem tudom, a 100. részig kivisszük már. Nem biztos. 100. részre. Ja, második rész most kezdjük építeni a házat. Hát jó, de azért meg ketten vagyunk, de aki egyedül van. Ezért jó amúgy, a többen játszunk mindig. Nézd, kész van az egyik szint a háznak. Ezért jó, ha többen játszunk, mert olyankor egyenet is. Olyankor, azért hogy többen játszunk, mert legalább akkor én alszok közben. Várjál, de én egy elsőnek megcsaltam ezt. Legalább meg tudjuk osztani a munkát, azért jó, ha többen játszunk. Hát persze, hogy meg tudjuk osztani a munkát, hát már felnőtt emberek vagyunk. Miért nem, de ha egyedül vagy, kiosztom meg a munkát a bárányjal. Itt aludhatok A veled? bárányjal meg. Jó, kiszállok az ágyból. És kiszálltam. Nézzük. Kelljél fel, Józsika, kelljél már fel. De aludjál már te is. Azok. Éjszaka átugja. Amúgy én fázok. Nem tudom miért fázok. Úgy fel vagyok töltve. Na, hozni kéne földet, hogy az háznak itt az alján megcsináljam. De miért nem forra a kule? De én azt mondom, hogy itt jön a zombi.
Zombék! Meggyújtott a kúvai! Nem baj, hát kivágom. Én nem. Te nem vágod? Nem, te én vendel. Kutya. Amúgy konkrétan, amúgy nem azt mondtam, hogy amúgy igazából azt mondtam, hogy kutya, ugye? Kutyát akartál mondani. Meg... A kutyát akart mondani. Hát kutyát, hát a kutya... Azért, mert kutyát is szeretnék a házhoz. Csak nincs kutya, de tudod? A játékban egy csomóféle van. Ja, de van. De várjál, amivel szedítés, az a farkas, nem? Igen. Ott a bárány, azt töld már meg. Nem kell, miért, hogy nem akar, mi fogunk szaporítani? Mert lesz szürke. Szürkét nem tudod szaporítani. Miért? Hát mert nekem már van egy szürke gyapjum, és akkor, hogyha valaki be akar még lépni, hogyha valaki, mondjuk, aki jól Minecraftozik, ismerek egy pár olyan embert. Igen, ez senki sem voltam, csak ezt tudunk játszani végig. Ki tudja? Végig, mert saját engedélyemmel jött be. Akkor én itt folytatom tovább. Amúgy eléggé rosszul fog kinézni eleinte. Meg hogy Igen. ilyen a ház, de Ja, értem, mit akarsz, értem. Hogy- Egy ilyen. hogy itt ugye így Zománát. üres, azt majd ki fogjuk kitizélni. Amúgy már csak többször 64 milyen van már jártam, vagy a tévébe. Beraktam mindent a tévébe, a kéne fa. Hát nem sok fát gyűjtök. Igen, meg hogyha most szinte már 2 részben csak fát vág. Nem baj, majd a következőben én vágok fát, hogy jó, izgalmas legyen a Nem, kép. vágok én vagyokat, nekem van időm, nekem van időm. Meg azért elég. Lehet, vagy jelent videón kívül fel fogok képni, és jelent videón kívül fel fogok képni, akkor kivágom minden, vagy nekem A környéken. Várja, megnézem ma a ládámat, melyik az enyém? Ez a külső. Aha, ezeket mindjárt megszom. Meg még. Jó sok fa van már ott. Aha. De amúgy egészbe is meg kéne hagyni. Mert figyelj, kitaláltam valamit. Nézd. Izét is lehet csinálni. Ide. Ebből mi? De a kiégeted. Mi ez belőle? Milyen szén? Nem szén belőle. Faszén. Ezt ki lehet égetni? Vagy itt van? Igen. Ja, De- nem fordítva, hanem így. Ja, így. És akkor ebből faszén lesz. És nem rakjuk mögé, és a szén nem hagyjuk el mögött. Jó, de égessünk már ki belőle egy párat. Hogy Jó. ezt hagyjuk benne. És... Vagy hány és fog meg kiégetődni? Abból lehet. 6 fok. És nézd, Nandi, faszén meg lehet csinálni. Fátyát. És nem lehet másik izét? Vagy ezt megnézem már. Nem. Akármilyen fával ki tudod égetni, amúgy. De nem ezt akarom, hanem ilyen ilyet, ezt. Nézd, ezt csináljuk ilyet? Csinálhatod. És ez egyelőre még csak magamnál lesz. Mert hogy amikor majd Ö, beterepedünk. Bocsánat, vele csináltam 8 vágat, hol rakjam, ja? Még sehova legyen nálad. Nem nálam, ezt rakom a pénzébe. Ládába. Cseszbe. Nézd, ilyeneket fogok csinálni. Minden sarokban ez jól néz ki amúgy. Azt, hogy nézd olyat. Nézd Igen, jó, oldalra. biztos, majd megnézi. Majd eldöntik a nézők, majd nézik A női nézők fogják eldönteni? Nem, majd fogják nézni a kommentben így át, hogy jól fogják nézni. Én szerintem meg, aki azt mondja, hogy nem, azt bannoljuk. Honnan? Úgy bejött egy tehén. Lázadni akar. Ne öljük meg, hagyd maradjon itt. Hát vagy akkor meg öles áldozat. Innentől hol van? Ki fog menni úgyis. Hol van? Elmen. Így tehén. Hol van Józsi? Én úgy fogom Józsi. Hol vagy Józsi? Ő volt. Amúgy itt van valami, random egy fa. Ő volt, tudom, ő volt. Már csak egy sarokba kell, és utána ezt De vágjam ki? Nem Mit? kell, de a ágai. minek? Melyiknek? Ki lehetne, mert tovább fogom úgy is építeni. 2 és 3. Amúgy sok fal van amúgy, amiben vágok. Amúgy játszik következő évét fogok inkább Mit? Építeni? bányászni. Amúgy igen, elmehetnél amúgy nem. Vagy már amúgy nem kéne, mert már mindjárt leállítom a felvételt én. Nekem már úgy feltné járok amúgy. Hát körülbelül én is ott.
És 49. 20 perc vagyok én is. Még Jó, videóban szerintem- utolsó pár. Majd a következőben megjássátok, hogy hogyan állunk. Nem tudom, mikor fogjuk folytatni, melyik évben. Melyik évbe? Melyik évben volt, vagy két. No, de ennyi volt a videó, de előtte nem fog kiköszönni. Sziasztok! Én Nandi voltam, és itt volt velem Flóri. Ez Sziasztok! volt a második rész, és ennyire jutottunk. És... Sziasztok! Nem is